Nádudvaron található egy iskola, idézem pontosan a nevüket, a Népi Kismesterségek Szolgáltató Mesterségek Szakiskolája nevet viseli ez az iskola, amelyben sok-sok fiatal tanul kiváló népi iparművészektől hagyományőrzést és régi mesterségeket. Ez már önmagában is nagyon dicséretes dolog, hiszen végre nagyon sok gyerek számára valamiféle valós, kézzelfogható szakmát, egyfajta pályaképet ad ez az iskola, és nem mindenki valóságshow sztár szeretne lenni. Na, ezeket a gyerekeket, akik ide járnak a nádudvari iskolába, ez a veszély, hála Istennek, nem fenyegeti. Ez önmagában nagy dolog. És akkor gondoljunk arra is, hogy ezek az ifjú emberek olyan kiváló népi iparművészektől, népművészektől tanulhatják el a szakma fortéjait, akik szellemi, lelki és persze mesterségbéli útravalóval is szolgálhatnak nekik egy egész életre. Ezek a felnövekvő gyerekek pedig már most is hozzáteszik a magukét a magyar kultúrához, hát még ha felnőttek lesznek. Nincs olyan fa, amely mindenféle vihart elvisel, annélkül, hogy nem mélyen a gyökérzete, nem mélyen a földbe gyökerezne. Ez az a hagyomány, amit mi gyökérnek hívunk. Kezdetben a szőnyegszövő, fazekas, faműves szakmákat, kézigépi hímzőt indítottuk el, kiegészítve olyan szolgáltató szakmákkal, mint házvezetőnő, parkgondozó. Majd évekkel később szélesedett a skála, kollégákat ismertünk meg, érdeklődés nyílt a tanulók felől is, és bőrtárgykészítő, kosárfonó szakmával bővítettük. Az iskola az 2+2 évfolyamos, tehát 9.-10. osztályban általánosan művelő, tehát úgy közismereti évfolyamokkal tanulhatnak, tehát az általános képzést bővíthetik itt a tanulók 8. után, majd 10. után 16 évesen választhatnak szakmákat. Tulajdonképpen mindegyik szakmánk az országos képzési jegyzékben szereplő, tehát államilag elismert szakma, és a kosárfonó kivételével valamennyi a 10 évfolyamra és 16 év után kezdhető. Amikor létrehoztuk az iskolát, egy meglévő művelődési központ kézműves műhelyére alapoztuk, majd egy régi iskolaépületet kaptunk kiegészítésül, de műhely szűkével küzdünk. Ez a probléma, a másik pedig talán az anyagi támogatottsága. Fantasztikusan nagy töltést és nagyon sokat kaphatnak itt 2 év alatt, hiszen a mesterek példaképek, maguk is alkotó emberek, és nem csak a végzés után, ha visszatérnek, hanem azt tapasztaljuk, hogy amikor itt vannak az első hetek után már teljesen kicserélődik ez a fiatalság, akiket úgy általában ismerünk, középiskolás korúakat. Ahhoz képest azt gondolom, hogy ennek az iskolának egy teljesen más belső hangulata és oktatási formája van. Az a feladatunk, mi, aki jelenleg is tulajdonképpen ezt az átadó szerepet elvállaljuk, hogy a gyerekbe a személyiséget lássuk, azt a fajta személyiséget, amit nekünk kell kibontani az ő segítségével, az ő szabadságának a meghagyásával, és ezáltal ő a maga megítélésében is úgy jusson egy magasabb szintre, hogy önmaga értékrendjét mindig magasabbra tudja felállítani. Így lesz az, így jöhet létre az, hogy a rászabott társadalmi helyzetet azt nem elszenvedőként, hanem teremtő, alkotó emberként, azt megváltoztatóként élje meg, és próbálja formálni az önmaga számára elfogadhatóvá, illetve egy olyan fajta aurát alakítson ki önmaga köré, amelyben ő jól érzi magát. Itt, hogy többfajta, tehát a népi tudásnak többfajta kézművességét öleltük fel, így lehetőség is van arra, hogy azt az egységes egészet, amit mi népi kultúrának mondunk, amit nagyon ildomos szétszedni, hogy ez faragó, ez hímző, ez szövő, ez egységes, az táncoló, az zenész, ez egy egységes egész kultúra.
És ezt az egységes egész kultúrát ő ezáltal gyökérként kaphatja. Ezért különböztetem meg ezeket a tárgyakat egy iparos által készített tárgytól, mert ezeknek lelke van. Tehát üzenete van számomra múltból, egy embernek a lelkeként üzen számomra egy kultúrában. Na most ez a fajta lelkiség, amikor a tárgyakon úgy átsugárzik, és csettintetsz egy ilyet, hogy íze van a tárgynak, na akkor találtad meg azt a tárgyat, és akkor fejez ki, és közvetít egy kultúrát. Ezt csak akkor érhetjük el igazán, hogyha mi ezt úgy vállaljuk fel, hogy ezt mindenképpen az ő személyiségének megsértése nélkül tesszük, partnerként vesszük ebben a dologban, őt felnőtt emberként kezeljük, és ezáltal mi, akármilyen furcsa, tanítva tanulunk. És ez ebbe csodálatos, ez ebbe a varázslat. Éppen azért úgy érzem, hogy az a fajta Kosztolányi Dezső által megfogalmazott idézet, az egyrészt az iskolának is, kollégáimnak is, mint egy meghatározó árszpoétikája is lehet. Hogy azt a nyelvet és kultúrát, amelyet kis időre az elődeinktől örökül kaptunk, új fénnyel fényezve, maradéktalanul át kell adni utódainknak. Ez a küldetésünk. A fejet lehajtani, de a szívet föl barátaim.